Dollármilliókat keresni a nappaliból hihetetlenül hangzik, de mégis lehetséges. Nem kell hozzá más, mint egy kamera, internet és persze egy jó ötlet. Egyre többen élnek a világon abból, hogy különböző házi videókat készítenek, amelyeket aztán feltöltenek az internetre, ahol bárki megnézheti azokat. Kellő számú megtekintés után pedig a szolgáltató már fizet is a videó tulajdonosának. Magyarországon is egyre többen próbálkoznak ezzel, sőt vannak olyanok, akik már akár havonta több 100 000 forintot is meg tudnak keresni. Hogy hogyan, azt ők mutatták meg a Magellánnak. Viszont lux biztos nem. Meghökkentő szerkezetek, hasznos szépségtippek, vagy éppen értelmetlen, de látványos videók. Havonta akár több mint 1 milliárdan kattintanak az ezekhez hasonló szórakoztató videókra a legnagyobb internetes videó megosztó oldalon a YouTube-on, ahol világszerte több 100 millió órányi videót néznek meg naponta. Ez óriási lehetőség arra, hogy bárki megmutassa a tehetségét a virtuális színpadon, rekordgyorsasággal születnek az internetsztárok, vannak akiket milliók követnek és a népszerűség mellett dollármilliókat is keresnek videóikkal, persze ők inkább az amerikai vagy a távol-keleti nagy népességű országokban tudnak ilyen nagy nézőszámot elérni. Bár sokkal kisebb nézőszámmal, de már Magyarországon is egyre többen élnek a házi videókészítésből. Na ez például elég királyul néz ki, meg valószínűleg... Ez egy videójáték videó, amit az egyik legismertebb magyar YouTube sztár Sirius készített. Szeretne inkognitóban maradni, így az igazi nevét ezúttal sem árulja el. Az ő rajongótábora itthoni viszonylatban már tetemesnek számít, közel 250 000-en követik. Gimnazista korában találta ki, hogy a hobbijáról, a videójátékozásról készít néhány felvételt. A gimnázium engem nem foglalt le, ezzel valószínűleg mindenki máshogy van, nem azért, mert nem tudom, rossz tanuló lettem volna, vagy ilyesmi, hanem mert nem kellett az összes időmet beleölni abba, hogy úgy egy ilyen 4,5-ös átlaggal így ellavírozgassak, és nagyon sok videót néztem akkoriban, és Magyarországon ez nem volt annyira erős. Angolul néztem ezeket a videókat, épp az angol érettségire készültem, nyelvvizsgára, úgyhogy gondoltam, hogy én is kipróbálom magamat. Ez olyan jól sikerült, hogy ma már főállásban készíti videóit. Gyakorlatilag semmi más nem csinál, mint a játékokkal játszik, és közben kommentálja, mi történik. A felvételek pedig nem egy méregdrága stúdióban, hanem a saját nappaliában készülnek. Sirius pillanatok alatt berendezi a saját stúdióját, aztán megmutatja, hogyan készülnek a videói. Gyakorlatilag a videó kezdésnél bőven elegendő csak leülni és játszani, elindítani a felvételt és játszani. A most 24 éves fiú hamar meglátta az üzleti lehetőséget a netes videózásban. Több 100 000-es nézettség esetén már a YouTube-tól is kap pénzt, mivel a videói előtt látható reklámok bevételt hoznak a szolgáltatónak. 1000 megtekintés után nagyságrendileg 250 forintot kap a videókészítő. Stabilan azért összehozható, hát 300 fölött biztosan, akár egy ilyen, jó, mondjuk az csak a legjobbaknak és csak a legtetejének ilyen 450-500 körül is. De cégek is keresik és fizetnek neki azért, hogy a legújabb játékukat vagy terméküket mutassa be a videóiban, és emellett rendezvényekre is hívják. Szerinte a legjobbak az átlagbér többszörösét is meg tudják keresni ma már Magyarországon is. YouTube egy hobbi, de számomra több annál. Ott fogok állni, akkor a fókusz így lesz rajtam. Oké. Sziasztok, muffinkáim, Maris vagyok, és egy nagyon fontos bejelenteni valóm van, hiszen itt van velem a Magellán stábja. Sziasztok! A videós boszorkány konyhájában készíti legújabb felvételét Maris, akinek már közel 100 000 követője van a YouTube-on. A 24 éves lány oktató videókat készít, és sokszor humoros internetes naplóban meséli el, éppen mi történt vele. Most fogok menni az okmányirodába, meg képzeljétek el, hogy tegnap 2 órán keresztül álltam, és nem engedtek be. De például jelnyelvet is tanít rajongóinak. A hüvelykujjunkat és a kisujjunkat kitartjuk, és csinálunk egy ilyet az igennél, hogy igen. Igen. Maris 2011-ben kezdte a netes videózást. Nagyon sok videós néztem, magyar videóst, és észrevettem, hogy nincsenek lányok a magyar YouTube-on. Csak fiúk voltak akkoriban, a nézők is csak fiúk voltak, és maximum 2 lány lehetett, ők is ilyen beauty smink témában videóztak, és
A fiúk úgy voltak vele, azt vettem észre, hogy csak a lányok csak ezt tudják csinálni, és úgy bizonyítás vágy jött elő bennem. Egyre többen lettek kíváncsiak rá, ma már rengeteg rajongó vár tőle tanácsokat. Nem számított rá, hogy ennyire népszerű lesz, azt mondja, sokszor felismerik, fotózkodnak vele. Ma már pénzt is keres a videóival, sőt, saját márkát is készített, bögréket, pólókat, és őt is keresik különböző cégek, amiket a videóiban reklámoz. Az elején inkább csak arról volt szó, hogy a tárgyat kaptuk meg, és akkor bemutattuk, és akkor nagyon örültünk neki, de most már nagyon jó, hogyha egy kis pénz is jön mellé. Magyarországon a pár százezer forint már top keresetnek számít a YouTube-ozók körében, a világ legnézettebb videósai viszont már szinte felfoghatatlan összegeket keresnek. Now, this life hack entails 12 millió dollárt, azaz majdnem 3,5 milliárd forintot játszott össze például a PewDiePie nevű svéd YouTube-ozó. Ő a világ legtöbbet kereső YouTube videósa, 40 millió ember követi és nézi videóit rendszeresen. Ezekben rendszerint semmi más nem történik, mint hogy videójátékokkal játszik és kommentálja. I really hope you boys enjoyed this. If you want to see more... Gyilkos cápa versus óriás polip. Kell ennél a címnél többet mondani? A magyarok közül Dancsó Péter Videománia csatornája a legnézettebb, neki több mint 500 000 követője van. Sajátos, humoros mozifilm elemzéseivel ő az abszolút top kategóriába tartozik. Ő olyannyira ragaszkodik internetes közönségéhez, hogy televíziós interjút például sosem ad. Akár még a kamerába is belenézhetünk. Úristen! Több százezer forintos bevétel lehet, akár ennek a többszöröse is. Hernádi Gábor szerint Magyarországon ennyi pénzt kereshetnek meg a top youtuberek jelenleg. Ő egy marketingcég ügyvezetője, ami 130 YouTube videókészítőnek segít sikeressé válni. Azt mondja, Amerikában a megtekintések után körülbelül 5-ször több pénzt kapnak a felhasználók, mint itthon. Szerinte az utóbbi egy évben már Magyarországon is egyre több cég fedezi fel a youtubereket és reklámoz a videóikban, ezért egyre többen válnak főállású youtubozókká. Úgynevezett ilyen márkákkal való együttműködés, termékelhelyezés, ez egyre jobban tör föl, már a tavalyi évben nagyon jó példák voltak ebbe, idei évben pedig nagyon látszik, hogy erre a márkák egyre nyitottabbak, ugyanis egy olyan réteget érnek el vele, akit akár tévén keresztül nehezebben tudnak megszólítani, illetve tévével párhuzamosan használják ezt a felületet, így mind a kettőt kihasználva fognak a lehető legnagyobb reklámhatékonyságot elérni. A YouTube videózás rekordsebességgel fejlődik, főleg a fiatalok körében. A legfiatalabb magyar sikeres youtuber egy 11 éves kislány, az ő videóit is több százezren nézik rendszeresen. Valószínűleg rövidesen eljutunk oda, hogy a youtuberkedés egy teljesen hétköznapi szakma lesz, a videobloggerek népszerűsége pedig vetekszik majd a tévésztárokéval. A fogért cserébe egy zsák aranyat fogunk kapni a fogtündértől.